visszaszedni a gondolatunkat, nagyon felkészültünk erre a meccsre, és örülök, hogy sikerült így összehozni, bár én tudom, hogy tudunk jobban játszani, és nemrég jött össze úgy a csapat, hogy teljes létszámmal, úgyhogy még szoktuk úgy egymást, de jó úton felé haladunk. Úgyhogy remélem, így építjük, jobb és jobb. Dali smo sve od sebe i Košice je veoma dobar tim i želim svu sreću u Euroligi i potrudili smo se da na ovoj utakmici podignemo naš nivo igre na veći nivo i da azok, hogy mindent megtettek, ugye mindent megtettek a pályán, hogy Ebbes egy nagyon erős csapat, és hogy hogy próbálták, ugye, hogy minél jobb és jobb szintre hozzák ezt a játékot. Jer već u sredu igramo za nas veoma bitnu utakmicu protiv Pika i potrudit ćemo se da sve ovo što je trener rekao i što treba da radimo dobro da bi uspjeli da ih pobedimo pretvorimo u delo. Ugye szerdán van következik egy nagyon fontos mérkőzés, amire próbálnak minél jobban felkészülni, és ugye az edzőutasításait véghez vinni minél jobban. Zato pozivam navijače da dođu u Komlo i da nam pomogu da dobiju. A szurkolókat ugye hívjuk minél többen jönnek és szurkoljanak. Köszönöm szépen. First of all, I want to say that this is not the only phrase, but I really think it and I feel it like this. I really like to play against Peac, especially on day court. I appreciate the way of coach Željko, because I think she likes the same way as I love. Really big pressure defense with full court, with a lot of physical contact, and this is the reason why I really like to play against them. Azt mondtuk, hogy tényleg szeret jelenleg játszani, mert játszunk ez a kosárlabdát, amit ő is szereti nagyon, és tiszteli az edzői az én munkám, mert látszik, hogy csapat úgy játszik, hogy mai kosárlabdában kell lenni agresszív labdán, sokszor egész pályán is, agresszív 2-2 szituációban és sok rotáció, úgyhogy kb. Szeret itt nagyon játszani meccseket. Saját csapatot. This is the perfect for us before the start of the EuroLeague season. If you play, for example, here, because if you are up by 20 points during the game, you cannot stay relaxed. You have to stay focused till the end, because if you just switch off your focusing, immediately you can lose the part of the game for 10 points and you are in trouble. So it's perfect for us to stay concentrated and stay focused during the whole game. Azt mondtam, hogy ez nekik nagyon jó felkészülési meccs Euroligára, mert mondta, ez kb. Olyan szint, hogy itt, mikor vezetsz 20 pont, nem tudsz úgy most kezdeni kényelmesen játszani, hanem állandóan kell fókuszálni, mert nagyon gyorsan lehet, hogy bemenni, hogy problémában, hogy olyan 10 pontra, és azt majd is érezni. And especially about the game, I want to say that I'm very satisfied because it's not easy to win here by 20 points, and I'm really happy about it. And I would like to wish all the best for Peac's team and the staff and the players in the upcoming season, especially in the Euro Cup. And I really hope and I believe then that they can get and make a good result this season. Nekik kíván sok sikert, és szeretik, hogy ő is Euróligában fog nagy eredményekkel lenni. Nagyon jó kezdőmeccs. Szerintem voltak feladatok, taktikai feladatok, amit ma akartunk megvalósítani, hogy mondom. Védekezésben, támadásban. Szerintem ma védekezésben sokszor jobban sikerült ezt valósítani. Különleges 2-2 játék. Pick and roll defense. Sokkal jobban játszottunk, mint ott Košiceben. We play better than there in the Kosra, especially on the Bojovic. Irányító sokkal jobban védekeztünk. Tessék? 17 pontot dobott azon a meccsen is. Igen. There she scored 17 points, but it isn't
many assists. Usually she's one of the best EuroLeague player in assist. Szerintem támadásban, hogy hívjuk el, fejlődünk, és de mai meccsen azért is fontos volt, mert szerintem kaptunk, hogy hívják, új játékosok, fiatalok között, akit most biztos ő szempontból fogunk többet használni, mert szerintem kezdtek nőni feladatokhoz. Mert adnak nekik ez az agresszivitás minden két irányban, amit kb. Várom az egész csapatból, és vannak olyan helyzetek, akkor nem érti, miért mindenki nem csinál úgy. De mondom, szerintem előre léptünk, látszott, hogy egy pillanat, hogy ellen nagyon kezdtünk, és utána kicsit bementünk ebbe a fáradtságban, mert kemény munkában vagyunk, nagyon kemény kondi, stb. És lehetetlen ez volt tartani olyan hosszú. De mondom még egy dolog, amit fontos, mikor nézem statisztikát, vagy nem volt statisztik, két dologban volt jobb Kosic, és ezt sikerült valósítani. Elsősorban score in the paint, több mint mi, és volt Pearson, Krilacevic, és mindenki dobott túl sokat. És másik bench points, sajnos nekik van sokkal több olyan játékos, aki high level, és hogy hívják, és szerintem azért sikerült nekik majd nyerni 20 pont. De általában elégedett vagyok az mai szeret, és szerintem szurkolók is elvesztik ez az egész.